ami segítségünk és mindennapi kenyerünk megáldása az Úrtól jön, aki Atya, Fiú, Szentlélek, teljes szent háromság, egy örök igaz Isten. Amen. Hallgassuk meg Úr szent igéjét, amint az írva található János írása szerint való evangélium 6. fejezetének a 33-tól a 35-ig terjedő versben. Mert az az Istennek kenyere, amely mennyből száll alá, és életet ad a világnak. Mondának azért néki, mármint a mi Urunk Jézusnak. Uram, mindenkor ad nékünk ezt a kenyere. Jézus pedig mondanéki, én vagyok az életnek ama kenyere, aki hozzám jő, semmiképpen meg nem éhezik, és aki hisz bennem, meg nem szomjúhozik soha. Kedves testvéreim, azért jöttünk ma össze, hogy áldást kérjünk Istenünktől a legfontosabb ételünkre, a mindennapi kenyerünkre. A földművesek még tavaly ősszel elvetették azt a gabonamagot, amit ebben az évben harathattak le, amely a liszté őrlést követően és a pékek kemencéjéből kikerülve kenyér formájában az asztalunkra kerülhetett íme most is. Miért is kell hálát adni Istenünknek? Azért, testvéreim, mert a gépesítésen túl mégsem vagyunk képesek növekedést adni sem a búzamagnak, sem pedig más növényeknek. Mi emberek ugyan el tudjuk vetni, le is tudjuk aratni, de ami közben történik, azt az Úr teszi. Időben ad neki esőt, és ráragyogtatja az érleléshez nélkülözhetetlenül szükséges napsugarát. Ma már egyre kevesebben emlékeznek arra az időre, hogy mit jelentett egykor kézzel aratni. Mit jelent a Teremtés könyvében rögtön a bűneset után az isteni kijelentés, hogy orcád verítékével egyed a te kenyeredet. Mert az ember vétke miatt a föld átkozottá lett, előbb terem tövist és bogáncspórót, tarackot vagy éppen vadcirkot, minthogy a haszon növényeket táplálná. Őseink azért biztatták utódaikat a kenyér megbecsülésére, mert nagyon hosszú és verejtékes munka árán kerülhetett az asztalra a mindennapi kenyér, amit nem mindenkor frissen ettek, mert általában megvolt egy héten, hogy melyik a sütés, az elkészítés napja. Tilos volt eldobni, kovászát pedig féltve őrizték és szaporították. Az egyiptomi kivonulás után a zsidó nép számára a 40 évig tartó pusztai vándorlás ideje alatt az Úr mannát hullatott az égből, ami olyan volt, mint a koriandrum magva, fehér és íze, mint a mézes pogácsáé. Szedték minden reggel, kivéve a szombatot, mely a nyugalom napja, csak arra az egy napra tehettek félre, amikor nem büdösödött meg, és nem is férgesedett, mert az Úr nem engedte. Különben frissen szedték az egy egész napra valót, és ha marad belőle másnapra, akkor az megromlott. Amikor Illés által szárazságot ígér az Úr Akháb király uradalmába, akkor a próféta elrejtőzik és a Kérit patakjából iszik, de a kenyerét és a húst Isten a pollókkal küldi neki, így gondoskodva prófétájáról. Majd a sareptai özvegyhez küldi, akitől Illés egy kis pogácsát kér, pedig csupán egy marék lisztje és kevés olaja van. Az özvegy mégsem magának és fiának, hanem Isten emberének készíti az étket, mert hit Istennek, hogy sem a vékabeli liszt el nem fogy, sem a korsóbeli olaj meg nem kevesül addig, míg az Úr esőt ad a földnek színére.
a megözvegyült, és anyósáról is gondoskodni kész Rút, az aratók után megy, és szedegeti az elhullott kalászokat. Az ószövetségi nép számára kötelező volt otthagyni a jövevénynek az aratás után elmaradt kalászokat, vagy a szüret elmúltával a megmaradt szőlőfürtöket. A gazda nem gyűjthette össze saját földjéről a maradékot, hanem az oda járuló, rászoruló éle. A Saul haragja elől menekülő Dávid, Akhimélek paptól kenyeret kér, aki ezt mondja, nincs közönséges kenyér kezemnél, hanem csak szentelt kenyér van. Az Úrnak szentelt kenyérből nem ehetett volna, mégsem büntette meg szolgáját Isten emiatt. Úriás felesége véget annál inkább, mikor megszületett közös gyermekük, meg is betegedett. Dávid ekkor Istenhez imádkozott, a földön fekve böjtöl. Mikor meghalt a gyermek, a király bűne véget, az felkelt, megmosakodott, más ruhát vett magára, az úrházába ment, majd a sajátjába, és kenyeret kért. Reménykedett, hogy böjtjével tud majd kegyelmet kapni Istenétől, de miután már nem volt értelme lemondásának, a böjtnek, hát kenyeret eve. A fáradt, útján kimerült emberről azt írja a Biblia, hogy leül kenyerezni, és utána erőre kap, azaz megvidámulnak az ő szemei, csak azt tudja testvéreim megbecsülni a kenyeret, aki éhezett már ezen a világon, vagy aki munkájában, vándorlása során, fizikai erő kifejtése után igazán megéhezett. Aki megenné még a száraz kenyeret is, ha volna, de nem vitt magával, nagy ár a nélkülözés az embernek, ha nincs meg a mindennapi kenyere, könnyen konfliktusokba is kerülhet. A város zárt kapuin belül elhelyezkedő népet hány és hány alkalommal éheztették ki már ostromlói. Sok mindent képes megenni az ember, ha nélkülöznie kell a kenyere. Nekünk, keresztényeknek szinte kötelezővé teszi a mi Urunk Jézus Krisztus, hogy az Úri Szent vacsorában magunkhoz vegyük az ő megtöretett testét kenyér formájában, és az ő kiontott vérét a kehelybe töltött bor italában. Mert az ő teste igenis étel, vére pedig ital. Aki nem akarja megenni és meginni, az nem tartozhat hozzá. A Krisztussal való szent közösség az Úr vacsorában teljesedik ki. Megváltunk maga a mennyből alászálló kenyér, ahogyan igényből is hallhattuk, mert az az Istennek kenyere, amely mennyből száll alá, és életet ad a világnak. Ő az, aki megbocsátja bűnünket, és újjászül, örök életre hív, és vár oda, ahol helyet készített nekünk, Atya országába. Ha szégyeljük őt az emberek előtt, és nem teszünk róla alkalmas és alkalmatlan időben bizonyságot, hogy felvitte bűnünket a keresztfára, és saját áldozatával engesztelte ki Atyát értünk, akkor ő is szégyelni fog minket az Isten országában, és nem kéri bűnbocsánatunkat. Megváltunk, mondja, én vagyok az életnek ama kenyere, aki hozzám jő, semmiképpen meg nem éhezik, és aki hisz bennem, meg nem szomjúhozik soha. Adjunk hálát, testvéreim, az Atya Isten mennyei és földi kenyeréért imádságban. Amen. Teremtő és megtartó mennyei Atyánk, az Úr Jézus Krisztus érdemén keresztül áldunk és magasztalunk ígéretedért,
amint azt mondtad teremtményednek, hogy még ég és föld el nem múlnak, vetés és aratás meg nem szűnnek. Köszönjük, hogy gondoskodsz mindennapi kenyerünkről, a testi táplálékon kívül részesítesz minket lelki táplálékban is. Szent fiadat küldöd e világra, hogy ő legyen a testté vált ige, a mennyei kenyér, az a lelki táplálék, mely nélkül nincs bűnök bocsánata, és nem létezhetne örök élet. Az aratnivaló sok, de a munkás kevés. Kérjük az aratás urát, hogy küldjön munkásokat az ő aratásába. Imádkozunk a mennyei jó aratásért. Azért, hogy amikor eljön újra Jézus hozzánk hatalommal és dicsőségben, az ő mennyei seregével, akkor találjon mindenkit a rábízott feladatában. Ne csak a földi, látható kenyérkeresettel foglalkozzunk, hanem az odafelvalókkal törődjünk, mert a láthatók ideig való, a láthatatlanok pedig örökké való. Köszönjük, hogy verejtékes munka árán, de mégis a te atyai kezedből vehetjük el a mindennapi kenyerünket, melyet kérünk, hogy te áldj meg nekünk, mert áldásod nélkül nincs élet a földön, nincs jó vetés és aratás, és az ember nem boldogulhat magától, hanem Szent Fiad segítségével, aki hisszük, hogy most is jelen van közöttünk szent lelkeddel, de ahogyan ő tanított imádkozni, úgy nem taníthat minket más senki. Mi atyánk, ki vagy a mennyekben, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, mint a mennyben, úgy a földön is. A mi mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsásd meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk azoknak, akik ellenünk vétkeztek. És ne védj minket kísértésbe, de szabadíts meg minket a gonosztól, mert tiéd az ország, és a hatalom, és a dicsőség mindörökké. Amen. A nagykegyelmű Szent Úristen áldjon meg minket, és mindennapi kenyerünket. Amen. Köszönjük szépen. Most a Monográfia Egyesület tagjai, de mindannyiunk nevében megkoszorúzzuk az emlékművet, ahogy a szokott. Arra kérek mindenkit, hogy szegjük meg ezt a kenyeret, vendégkérjük meg magunk a keraszon. Itt szóltunk el egy kicsit rá keresztetni. És akkor így megvan az ökumené. Úgy, ahogy tanult a szüleitől, a nagyszüleitől. És akkor rányújtanám, hogy... Köszönöm, Bibliával a hónap alatt mondjuk elég nagy jó benne, de köszönöm. Igen, hát kettő, és aztán lehet belőle kisebb szeleteket, hogy mindenkinek jösszön egy szelet. Én még utána. Nem szeretem a sógra tartani. Én nem. Még tapolyán szeretem. Azok azt a... Majd meg.
akkor ebből Mindenki a kicsivel legyik. Az igazgató úrnak egy szép szeletet, ahogy a szolgálatból is kijutott az iskolába. Megkérjük mindenkit, hogy ne menjen messzire, csinálunk egy csoportképet. Jó? És akkor ott mindenki jól fog reagálni. Köszönöm. Lehet úgy, hogy...